Medve. Galamb. Ügyes voltál. Nagyon jó. Tehén. Vezesd az állatkertbe. Úgy. Jaj, de jó. Kakas. Disznó. Galamb. Víziló. Mondhatod hangosan. Víziló. Medve. Ügyes voltál. Villa. Kösd össze a villát a villával. Hol a... Ablak. Ablak. Na, hol van ablak? Ez az. Kabát. Keres kabátot. Szánkó. Na, ott a... Disznóol. Olyan is van. Tudod, hogy melyik a disznóol? Ahol a disznó lakik, ott bizony. Ügyes voltál. Jól van.